Felszólítás. A legfőbb ügyész visszahívását és a Dina Floria DNA főügyészé való kinevezését kéri az államfőtől az igazságügyi miniszter. Augustin Lázár szerint Toadért politikai ambíciói fűtik. Autópálya mérleg. Idén havonta átlag 380 méter sztráda épült Romániában. Jövőre megduplázná a 2018-as teljesítményt a közútkezelő, a terveket azonban keresztül húzhatja a politika. Köszöntöm Önöket a Híradóban! Elküldte az elnöki hivatalnak Tudorél Tadér igazságügyi miniszter az Augustin Lázár legfőbb ügyész elmozdítására vonatkozó kérést. Továbbá ismét kérte Klaus Johannistól 5 személy kinevezését vezető ügyészi tisztségekbe, köztük a Dina Florián nevesítésének jóváhagyását a DNA élére. Ismételten cáfolta az igazságügyi miniszter azokat a vádakat, miszerint személyes érdekek fűznék Augustin Lázár menesztéséhez. Hangsúlyozta, legfőbb ügyészként minősítette és a menedzseri képességeit értékelte ki. A tárcavezető arra számít, hogy Laura Kodrucza kövesi menesztésének analógiájára Lázárnak is előbb-utóbb mennie kell, és elküldte a legfőbb ügyész elmozdítására vonatkozó kérést. A legfőbb ügyész egyébként, hogy megpróbálja megakadályozni a procedurát, kérte a gyulafehérvári táblabíróságtól, hogy kérjék ki az Európai Unió bíróságának véleményét arról, hogy az igazságügyi miniszter kiértékelheti-e a legfőbb ügyész tevékenységét, ám ezt a kérését elutasították. Klaus Johannis államfő eddig rendszeresen kiállt a legfőbb ügyész mellett, így várhatóan nem fog eleget tenni azonnal a miniszter kérésének. Kövesi esetében is csak alkotmánybírósági kényszer hatása alatt cselekedett. Tudorél Toadér vélhetően ugyancsak alkotmánybírósági norma kontrollban bízik annak az őt vezető ügyésznek a kinevezése kapcsán, akik között a DNA élére kiszemelt a Dina Floria is található. Utóbbiak kinevezését arra hivatkozva utasította el az elnök, hogy nem volt igazolásuk a Securitate irattárát vizsgáló országos tanástól. Toadér szerint azonban sok magas rangú tisztségviselőt, legutóbb a szervezett bűnözés és terrorizmus elleni ügyészség főügyészét nevezték ki anélkül, hogy bemutatott volna hasonló igazolást, így ennek igénylése kettős mércét jelentene. A legfőbb ügyész közleményben reagált Tudorél Toadér mai bejelentésére, szerinte az igazságügyi miniszter figyelmen kívül hagyja a törvényeket és az európai intézmények ajánlásait, úgy véli a legfőbb ügyészi tisztségből való elmozdítására irányuló kezdeményezés folytatására vonatkozó bejelentésének kizárólag politikai jellege van. 2018 minden kétséget kizáróan a nagy belpolitikai egymásnak feszülések éve volt, így értékelték Saltóprész című műsorunk meghívottai az idei esztendőt. Elemzőink szerint a jelenlegi politikai osztály nem javította a politika társadalmi megítélésén. Az idei centenáriumi esztendő az igazságszolgáltatás átalakításával telt el. Ez azt eredményezte, hogy egymásnak feszültek a paloták. A parlament futószalagon gyártotta a kisebb-nagyobb igazságügyi törvénymódosításokat, amelyeket az ellenzék rendre megtámadott az alkotmánybíróságon, a jobboldali Klaus Johannis államfő pedig rendre visszaküldött megfontolásra a törvényhozásba. A politikai zűrzavarhoz persze szükség volt egy fragmentálódott, identitásválságban lévő harmad gyenge ellenzékre, amelynek még szóban sincsenek víziói. Ambrus Attila a Sajtóprés című magazin műsorunkban azt mondta, egyik politikai oldal sem tudott változást előidézni. Én azt gondolom, hogy az elherdálás időszaka van. Hiába reméltük azt, hogy egy fiatal politikus gárda európai módon fog közelíteni a sorskérdésekhez, és ezekre megoldásokat fog találni. Sokkal inkább azt látjuk, hogy egy értékvesztett és csupán önön személyét fontosnak tekintő politikusi gárdánk van. Paradox helyzet alakult ki 2018-ban olyan tekintetben is, hogy noha számos szociális intézkedést hozott, fizetéseket, nyugdíjakat növelt, a jelenlegi kormány megítélése mégis egyre rosszabb, mondta Szokoly Elek politikai jellemző. Ennek gyökerei a mély megosztottságban keresendő, amelyet a hasonlóan megosztott sajtó is generál. Talán az egész politikai osztály minőségének csökkenése is hozzájárul ahhoz, hogy ilyen konfliktus helyzet alakult ki, hogy valóban csak egymással foglalkoznak,
hogy az ország alapvető kérdései margóra szorulnak. A belpolitika kiszámíthatatlansága pedig a folytatásban sem ígér sok jót, hiszen maguk az elemzők sem tudják, hogy mire lehet számítani. Ellentétben a konszolidált demokráciákkal Romániában mindig fel kell készülni a nem feltétlenül pozitív irányú változásra. Viorica Dencil, a miniszterelnök tárgyalni kíván Klaus Johannis államfővel a szállításügyi, illetve a regionális fejlesztési tárcát érintő minisztercserékről. Az egyeztetésre akár már holnap sor kerülhet. Az államfő összehívta a legfelsőbb védelmi tanácsot. Az alkotmánybíróság múlt heti határozatában megállapította, hogy Klaus Johannis államfő alkotmányos természetű jogi konfliktust idézett elő a kormány és az államelnöki hivatal között, azáltal, hogy elhalasztotta a szállításügyi és a regionális fejlesztési minisztérium élére jelölt személyek kinevezését. Az államfőnek ki kell bocsátania a két miniszteri tisztség megüresedéséről szóló rendeletet, majd indoklással ellátott írásos választ kell küldenie a kormányfőnek a miniszteri tisztségekre vonatkozó jelölésekkel kapcsolatban. A PCD Országos Végrehajtó Bizottsága november 21-én határozott arról, hogy Liaul Gucava Szilészkot jelöli a regionális fejlesztési, Mircead Rögicsot pedig a szállításügyi miniszteri tisztségbe. Az államfő korábban elutasította Ilan Laufer és Liaul Gucava Szilészku kinevezését a két tárca élére. Mától lehet jelentkezni a Startup Nation Románia programra, amelynek keretében 10 000 kezdővállalkozó kaphat 200 000 lejes vissza nem térítendő támogatást. 3 órával a jelentkezés megnyitása után már több ezer felhasználó regisztrált. A tavaly első ízben meghirdetett Startup Nation Románia program keretében több mint 8 000 cég létesült, amelyek jelenleg több mint 20 000 személynek biztosítanak állást. Az idei kiadáshoz is nagy reményeket fűz a kormány. A siker érdekében nagyobb hangsúlyt kapnak az ország azon térségei, amelyekben kevesebb kis- és középvállalkozás működik, illetve a kedvezményezettek előleget igényelhetnek. Az idei kiírásban plusz 10 pont jár azért is, ha a megvásárolt berendezések értéke eléri a projekt értékének 60%-át. Az érdeklődés már az elején óriásinak mutatkozott. Elmondhatom, hogy 10 óra és 2 másodperckor már fel is iratkozott az első felhasználó, és regisztrálta a jelszavát, amellyel feliratkozott az alkalmazásra. 12 óra és 45 perckor már 4 000 jelentkezünk volt, felhasználó névvel és jelszóval. Miután megkapják a visszaigazolást, a jelentkezők feltölthetik az üzleti tervet is, és ez a procedúra rohamléptekben halad, hisz 12 óra 45 perckor már 1401 üzleti tervet töltöttek fel. A jelentkezők, a Startup Nation Románia összköltségvetése 2 milliárd lej. Kevesebb mint 60 km autópályát adtak át idén a forgalomnak Romániában, de ez sem összefüggő strádarész. Évelején a kormány 100 km-t tervezett, de ennek fele papíron maradt. A tisztségéből menesztett szállításügyi miniszter mossa kezeit, hiszen ő épp annyit ígért, mint amennyit átadtak. A közútkezelő jövőre magasabbra teszi a lécet, 102 kilométernyi stráda átadását ígéri. Ha az előző évhez viszonyítjuk, Románia túl teljesített idén az autópálya építéssel, hiszen a közel 60 km átadott stráda szakasz 4-szer többet jelent, mint amennyit 2017-ben megnyitottak a forgalomnak. Idén adták át a közel 29 km-es Nagyenyed Torda, a 9,5 km-es Gyalu, a mintegy 14 km-es Radnód Nyárádtő és a 6,5 km-es Pétrikány Bukarest szakaszt. Az átadott pályaszakaszokból 21 km, azaz a 100-szebes Torda, illetve a Gyalu Magyarnádas szakasz egyébként már tavaly elkészült. A kormány idénre 100 km autópálya átadására tett vállalást. A közúti infrastruktúrát kezelő országos társaság szerint ez meg is valósult, csak van egy kis bökkenő. Az idei év végéig 60 kilométernyi autópálya meg lesz nyitva a forgalomnak, és konkrétan 100 km van megépítve. Miért nem lehet közlekedni a másik 40 kilométeren? Hát azért, mert a Lugosdéva két szakaszán van egy 3 kilométeres rész, amelyet nem fejeztek be.
tehát annak ellenére, hogy 40 km le van aszfaltozva, a másik 3 km miatt nem tudjuk megnyitni a forgalomnak. Megjött a tél, nedves a talaj, nem lehet megfelelő körülmények között dolgozni. Ezért úgy döntöttünk, nem erőltetjük a kivitelezőket, hogy rossz munkát végezzenek, amelyet aztán jövőben javítani kell. Korábban Viorica Dencsilő kormányfő azt mondta, amennyiben nem sikerül átadni idén 100 kilométernyi autópályaszakaszt, a közúti infrastruktúrát kezelő országos társaság vezetőjének távoznia kell tisztségéből. Románia idén érte el a 800 kilométeres lélektani határt, egészen pontosan 806 kilométer autópályán lehet jelenleg közlekedni az országban. Jövőre 102 kilométernyi sztráda szakasz átadását tervezik. Amennyiben valóra válik az ígéret, szalagot vágnak a Lugos és Déva közötti sztráda 43 km hosszú 3-as és 4-es szakaszain, és megnyitják a forgalomnak a Szászebes-Torda közötti 41 km-es szakaszt, valamint az Észak-Erdélyi sztráda 18 km-es szakaszát is. Corina Crețu régiófejlesztésért felelős Európai Uniós biztos a hazai hatóságok mulasztásával magyarázza az autópálya hiányt. Arra hívta fel a figyelmet, hogy Románia a 2007-2014-es költségvetési időszakban 2 milliárd eurót veszített el, amelyet infrastruktúra fejlesztésre használhatott volna. Az, hogy jövőre mi lesz, nagyban függ a belpolitikai helyzettől. Az elmúlt 28 évben 27 szállításügyi minisztere volt az országnak, ami rendkívül megnehezítette a tervezhetőséget. 38 új autóbuszt vásárol Marosvásárhelyi polgármesteri hivatala. A feladatfüzetet már feltöltötte az önkormányzat az elektronikus közbeszerzési rendszerbe. A városi tanácsban egyébként már évek óta tárgyalnak a géppark megújításáról, egyelőre azonban inkább csak papíron van eredmény. 38 új városi autóbusz beszerzését tervezi a Marosvásárhelyi önkormányzat. Az új tömegközlekedési eszközöket 3 éves leasing szerződésekkel vásárolnák meg, amelyek összértéke eléri a közel 43 millió lejt. A város közbeszerzésekre tervezett költségvetése szerint a leasing szerződéseket 36 hónapos futamidőre kötnék meg 10%-os előleg és 1%-os maradványérték mellett. A megállapodás teljes futamidejére kamatlábbal kötnék meg a leasing szerződést, a finanszírozás pedig a forgalomba iratásra és első évben a biztosítási költségekre is kiterjedne. Elindítottuk a közbeszerzési eljárást 38 új autóbusz vásárlására. Ezek becsült értéke mintegy 9 millió euró. Szeretnénk, ha 2019 őszéig lezárulna a folyamat, hogy egy év múlva átvehessük az új buszokat. A városi tanácsban egyébként már évek óta tárgyalnak a géppark megújításáról, és bár sikerült 2 tucatnyit beszerezni, időközben a régebbi gyártású buszok egyre nagyobb gyakorisággal robbannak le vagy gyulladnak ki. A Marosvásárhelyi városvezetés egyébként már közel 2 éve bejelentette, hogy többek között elektromos autóbuszokkal is felszereli a helyi tömegközlekedési gépparkot. A novemberi tanácsülésen megszavazták, hogy a város 36 környezet kímélő hibrid autóbusz megvásárlására pályázzon uniós alapokból. A pályázat összértéke 104 millió lej. A dokumentációt december 30-áig kell benyújtani. Újításokat vezettek be a Szent Anna tónál, erről is beszámolunk a híradó második felében. Újítás. A Szent Anna tónál átadták az elektromos beléptető rendszert, amely a tervek szerint segítene fenntartható módon kezelni a tó környéki turizmust. Pasztoráció. Családtrénerek segítik a temesvári és a nagyváradi egyházmegyék tevékenységét. 7 család fejezte be a 2 éves képzést és kezdte el a missziót. Átadták az elektromos beléptető rendszert a Szent Anna tónál. Ezzel egy időben a természetvédelmi területet kezelő szervezetek ismertették elképzeléseiket arról, hogy miként lehet fenntartható módon kezelni a turizmust a tó környékén. Nem csupán a parkolódíjak beszedését szolgálja a korszerű beléptető rendszer a Szent Anna tónál, hanem biztosítja azt is, hogy pontosan tudják a működtetők, hogy éppen hány és milyen jármű tartózkodik a természetvédelmi területen. Készült egy övezeti rendezési terv is, amelynek célja fenntartható módon fejleszteni és láthatóvá tenni a térséget. Dósa Elek Levente, a Pro Szent Anna Egyesület ügyvezetője részletesen tájékoztatta az érdeklődőket a tervezett fejlesztésekről. Felújítanák a menedékházat és információs központot hoznának létre. A környezetvédelemnél nagyon-nagyon fontos komponens a megfelelő nevelés, az információnak a megfelelő előtárása, és az információs központ, ami vagy látogatói központ, hogyha más szóval szeretném nevezni,
kielégíteni ezt az igényt, illetve felületként helyet tudna biztosítani jelen pillanatban külön helyekre szétszórt egyéb szolgáltatásoknak, mint büfé vagy szuvenírüzlet. A Hargita megyei környezetvédelmi ügynökség képviselője a Szent Anató fenékrajzainak nyomában című előadásában a tón elvégzett aktuális mérési eredményekről számolt be. Arra a következtetésre jutva, hogy a tó körvonala a régi katonai térképen láthatóhoz képest szinte semmit sem változott. A tó éppen annyit nem vesztett, mint amennyit jósoltak neki, és valószínűleg sokkal többet fog élni és létezni, mint amennyit jósoltak neki az utóbbi tófeltöltődési számítások alapján, tehát ez sokkal stabilabb dolog, mint ahogy hittük. Mindez pedig még fontosabbá teszi a fenntarthatóság megerősítését, aminek a része a fürdőzési és piknikezési tilalom fenntartása, utóbbira a Nyeregben alakítanak ki megfelelő helyet. Az első erdélyi Schönstadt Családakadémiának köszönhetően mostantól családtrénerek segítik a temesvári és a nagyváradi egyházmegyék tevékenységét. A tanfolyamra olyan keresztény házaspárok jelentkezhetnek, akik példaadó családi életet élnek. Az Arad megyei Mária Radna impozáns bazilikájában tartották meg az első erdélyi Schönstadt Családakadémia végzőseinek küldetés ünnepét. A temesvári és nagyváradi egyházmegyékből összesen 7 család fejezte be az Ausztriából indult mozgalom 2 éves képzését. Házaspárok jelentkezhetnek, olyan házaspárok, ahol működik a házasság, tehát ez nem terápia, és olyan házasok, akik el szeretnék mélyíteni a házas kapcsolatukat, és nyitottak a párbeszélgetésre, mert ez egy nagyon fontos és lényeges része a családakadémiának. A családok első évben előadásokat hallgattak, majd kiválasztották szívtémájukat, azaz azt a rövid gondolatsort, amelyet párbeszélgetésük során fogalmaztak meg. A második évben ezt a témát formálták nagy előadássá. Vizsgát tettek, és ezentúl saját gyülekezeteikben besegítenek majd a családpasztorációba. Nagyváradon a második év folyam az zajlik házaspároknak Pécsi Rita neveléskutató közreműködésével egy házasságmélyítő, egy mázsaszín vagy egy marék gyémánt. Nyára családnapokat tervezünk, úgyhogy a terveink már megvannak, a szűzanya és a Jóisten áldását kérjük ehhez. A családok tevékenységét mindvégig támogatta Pál József Csaba temesvári megyés püspök is. Az ő életpéldájuk lesz a döntő, kifelé is, gyerekeik számára, más családok számára is, és számomra egy nagy öröm, hogy létezik egy ilyen csoport, és az egyházmegye gondját nem csak mi papok, szerzetesek visszük előre, hanem családok, főleg családok felé. Igazából családok tudnak családokat jól evangelizálni. A temesvári megyés püspök arra biztatta az új családtrénereket, hogy hirdessék a család örömhírét, majd átadta nekik az okiratot, amely jelképesen is igazolja, hogy ők missziós családok. A tanfolyam folytatódik 2019-ben is. Az utolsó adminisztratív akadály is elhárult, így januárban elkezdhetik a Bözödújfalusi összetartozás templomának alapozási munkálatait. Az elárasztott erdélyi falu utolsó épített tanújaként a katolikus templom 2014-ben omlott össze, ennek helyére tervezik a szimbolikus épületet. A megvalósítása azt követően nyílt lehetőség, hogy a bözödújfalusi víztározó gátjának felújítása érdekében le kellett engedni a tóvizét. Ezek a felvételek 2017. novemberében készültek a Bözödújfalusi gyűjtőtó felújítási munkálatainak befejezésekor. Ekkor már zajlott az adománygyűjtés, de a vártnál lassabb ütemben. Erdélyben egymásra vagyunk utalva, egymást kell támogatnunk, és egymás építésével mi magunk, az erdélyi magyar közösség is gyarapodik és épül. Így indokolta híradónknak Bodó Előtt Barna mezőpanit önkormányzatának azon döntését, hogy 15 ezer lejjel támogatják az összetartozás templomának felépítését. Hozzá hasonlóan cselekedett valamennyi Maros megyei RMDSZ-es polgármester. Ezek a felvételek már 2018. augusztusában a legutóbbi bözödújfalusi találkozón készültek. Alkalomra élő kövekként mi is betérhessünk
Ekkor tették le az összetartozás templomának alapkövét, ezek már decemberi felvételek ugyanarról a helyszínről. Ezt a fúrófejet erre a munkagépre szerelve fogják használni, 30-12 méteres betonoszlop helyének előkészítésére. A speciális és költséges előkészületeknek az oka a talajban keresendő. Amit a tervezők észleltek, és több mint valószínű ebből következőleg omlott le a templom is, a föld szerkezete csúszik egy olyan 5-6 méteres mélységben, egy homokréteg van. A munkálatokkal sietni kell, mivel a 2016-ban leengedett gyűjtőtó vize várhatóan tavaszra eléri azt a szintet, ahol most még munkaterület van. De nem csak az építkezés terén van munka. A szükséges összeg egy jelentős része még hiányzik. Annyi pénzünk van rá, hogy az alapodást be tudjuk fejezni, de bízunk benne, hogy mire az időjárás megengedi és a faladáshoz eljutunk, arra már egy újabb adomány hullámban lesz részünk, és sikerül befejezni a templomot. Az összegyűlt adományokból egyelőre csak az alapozási munkálatok kifizetését tudják megvalósítani, ami a teljes beruházás 70%-a. A hiányzó összeg 120-130 ezer euró. A korábban 250 ezer euróra becsült építkezés értéke közel 310-320 ezer euróra ugrott, ugyanis a tereprendezési munkálatok, az engedélyeztetés különböző fázisai és a kötelezően elkészítendő tanulmányok, illetve geológiai fúrások is nagyon sok pénzbe kerültek. Idén is tartottak rokkkarácsonyt Kézdivásárhelyen. A kétnapos rendezvény célja, hogy teret biztosítson az erdélyi élőzenének és a dalszerzésnek, illetve hogy fiatal tehetséges gyerekeket, gyerekzenekarokat kutasson fel. Az idei fesztiválon összesen 10 erdélyi és magyarországi zenekar lépett fel. Az erdélyi magyar minőségi rockzenéért, ezzel a mottóval szervezték meg a 9. rockkarácsonyt Kézdivásárhelyen. Már a rendszerváltás után a helyi zenekarok a karácsony előtti napokban összejöttek egy kis örömzenélésre. Hagyományteremtő szándékkal azonban 2009-ben indult útjára az erdélyi élőzenének és a dalszerzésnek teret biztosító kétnapos rendezvény. Valamikor úgy gondoltam, hogy a legjobb módja annak, hogy megmaradjunk itt Székelyföldön, mutassuk meg, hogy van saját zenénk, hiszen minden résztvevő zenekarnak saját karácsonyi rocknótát kell írni, és két saját nótát. A fesztivál célja a találkozás mellett a fiatal tehetséges gyerekzenekarok felkutatása, így idén is ők csaptak elsőként a húrok közé. A rockkarácsonyon sepsiszentgyörgyi, kézdivásárhelyi, csíkszeredai, marosvásárhelyi, budapesti és paksi együttesek mutatkoztak be. Összegyűl a magyarság, mert a rockzenét életbe tartják, fenntartják, szerintem ez egy nagyon szuper dolog, amit létrehoznak. A dallamos magyar rockvonalat képviselők mellett a poprockot vagy blues-t játszók is hangot adtak a bennük levő lázadó érzésnek, de a kemény metál is előtört a rock karácsonyon. Hangosítás zseniális, tehát a mi időnkhöz képest ez egyszerűen elképesztő. És jó, és a fiatalok tényleg nagyon jók. Csak arról énekelek, amit igaznak hiszen. A résztvevők a rockkarácsony zárónapján közösen énekelték el a fesztivál himnuszát, a Piramis Együttes Ajándék című számát. A negyedik helyről várja a folytatást a Sepsi OSK, sporthírekkel folytatjuk. Nyolc pontra növelte előnyét a jégkorong Erste Ligában a Ferencváros, kihasználva, hogy a csíkszeredai sportklub több hetes szünetet vett ki a közös magyar-román-osztrák sorozatban, hogy a belföldi mérkőzésekre összpontosítson. Az FTC előbb a fehérvári titánok ellen nyert 6-1-re idegenben, majd 9-1-re legyőzte a Vienna Capitals-t, így már 78 pontja van a sportklub 70 pontjához képest. Igaz, egy mérkőzéssel többet is játszott. Minden esély adott arra, hogy ez a különbség tovább nőjön, hiszen a zöldfehérek idén még kétszer jégre lépnek, míg a sportklub következő meccse január 4-én van műsorra tűzve.
Szoros mérkőzés végén szenvedett vereséget a Székelyudvarhelyi Női Kézilabda Klub a Románia Kupa selejtező körében hazai pályán a Köröskis Jenői Krisultól. A 14-14-es első félidő után a vendégek 26-24-re győztek, így ők folytathatják a 16-ot döntőkben. Jó hangulatban mehettek téli vakációra a Sepsi OSK elsőligás labdarúgói, akik a közvetlen karácsony előtt játszott idei utolsó mérkőzésükön 3-0-ra verték a Concordia Kjázsná csapatát. A háromszékiek a negyedik helyről várják a februári folytatást. A karácsony előtt nagy hidegben, fagyos talajú pályán játszott találkozón a Sepsi OSK volt mindvégig a kezdeményező, és 3 góllal jutalmazta kitartó szurkolóit. Nuvié helyezett lövésből talált be, az első félidőt pedig Florin Stefán találata zárta az ellenfél védelmét mattoló kombináció végén. A gólok sorát ismét Nuvié zárta a büntetőből. Szenzációs volt, szerintem mindenki leadta, 3-0-ra nyertünk. Végig mi voltunk a pályán, lehetett volna nagyobb arany győzelem is, de bőven elég. 1-0-nal is megelégettem volna, jelen pillanatban a negyedik helyen vagyunk. A találkozó hőse a 2 gólos Brian Nuvié úgy vélte, elégedettek lehetnek az eddigi teljesítménnyel, de a folytatásban sem dőlhetnek hátra. Suntem la egal cu Vitorul, 33 de pont. Ugyanannyi pontunk van, mint a Vitorulnak, 33. A szünet után még van 5 mérkőzésünk, ezeken pedig minél több pontot kell gyűjtenünk, hogy legkevesebb a 6. helyen végezzük az alapszakaszt. A csapat edzője Eugenia Goyi köszönetet mondott a játékosainak egész évi munkájukért, valamint a közönségnek a szurkolásért. Szerinte a szurkolók nélkül nem sikerülhetett volna ideig jutni, ugyanakkor már a februári folytatásra is gondolt. Úgy gondolom, megérdemeljük ezt a helyezést, és úgy engedtem el a játékosokat, hogy egészségesen szeretném őket viszont látni minden tekintetben alkalmas állapotban, mert még 5 nagyon fontos mérkőzés vár ránk. Esélyt sem szeretnék adni az ellenfeleinknek, azt akarom, hogy felsőházi helyen maradjunk. A labdarúgó első liga február 2-án folytatódik, amikor a Sepsi OSK az FC Voluntári otthonába látogat. Eddig tartott a híradó. Kollégáim nevében is köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!